taking part in secular affairs in the player and brave that we shall have the souls of the Lord and Christ. Jó, whatever. Ezeket a leveleket fölveszik. Julien Raymond. Jó. Aegis, a word, s'il vous plaît. Oké. Ő akar velünk beszélni, a Raymond. Na mondjad, mi van? Monsieur Raymond. Aegis. Most sokat we are fogunk very beszélgetni pleased to see valószínűleg, you. srácok, lányok, It egy was very pillanat. unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely. A miracle, mi? What do you want to talk to me about? Have you ever heard of the Club de Massiac, Aegis? No, monsieur. It's No. an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest plantation owners in the empire. Those from Saint-Domingue and the Petite Santé are most formidable adversaries. They are waging a war of influence to keep the slave trade going, and resort to the vilest methods to achieve Nem ölték their meg, ends. hanem They elkapták worship a nothing lábát but a money. feleségének. Their greed is matched only by their cruelty. Regrettably, Ott a templomnál, my amit interests láttunk, occasionally visszaemlékezést. require me to suffer their company. 2 months ago, I was in Le Havre to settle some business with the Admiralty, when I overheard a conversation between two planters from Basse-Terre. If they are to be believed, the Club de Massiac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night, without rest. Our organization Okay. will not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. Jó, You jó. speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to what makes you any different from the planters you condemn? What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do tell. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them. You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the established colonial order Okay. because your entire fortune depends on Érdekes it. vita van It's easy itt. to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. Szia, gyáva You nyúl, know jó nothing pihít. of the Hello, hello. realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. Any reform, revolutionary or not, must be taken step by step, with moderation and prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land. Monsieur, calm yourselves. I implore you. Now is no time to quarrel. What Monsieur Raymond has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hotel de Massiac alive. Hogy a főhős szempontjából miért volt fontos ez a beszélgetés? Hát a mellékküldetés miatt maximum leginkább. Ez egy mellékküldetésvonal, nem főküldetésvonal volt igazából. Itt az volt a lényeg, hogy ugye azt tudjuk, hogy ilyen ültetvényekből élnek többen is, és ugye itt azt hallotta a Raymond, vagy hogy hívják, hogy ilyen valamilyen drognak a hatásával ugye azon dolgoznak bizonyos ültetvényeken, hogy sleepless, tehát hogy soha ne aludjanak a rabszolgák, akik ott dolgoznak. És akkor ugye itt arról van, rá vádaskodtak, vagy rá is mondták, hogy ha ennyire fontos neki ez az ügy, akkor az ő földjein miért vannak, amire mondta, hogy másképp áll hozzá a dologhoz, mert hogyha most elengedi őket normál oktatás és egyéb megélhetés hiány, akkor mi lenne velük? A másik mondta, hogy az ő földjén
Nem szolgák vannak, hanem munkások, és még így is profit van, tehát mindenki kap bért azért, amit csinál. Úgyhogy minden esetre azt mondták, hogy ennek a megvitatása ez nem most kéne, hogy megtörténjen, és menjünk el, nézzünk utána ennek a ügynek, hogy milyen sleepless, mit tudjam én, akármit csinálnak a gonoszok. Jó, vele a Bailey-vel is kell beszélnünk Monsieur valamit. Bailly, Mademoiselle, I am very pleased to find you here with us within the shelter of these walls. Igen, találtunk egy I found a ilyen... document written in a script that I was unable to read. Let me see. Je vois. These pages were written using some sort of shorthand, a variation on Taylor's system, no doubt. I'm wont to use it myself from time to time while jotting down my ideas as they come. What does it say? It's a bit difficult to decipher. Je crois. I believe it's an autopsy report. The author writes that the subject died from a large dose of prussic acid. What is prussic acid? My apologies, Aegis, but I'm no chemist. You should ask Monsieur Lavoisier. Oké. Goodbye, Monsieur B. Erről a savról, erről a prussic acidról kell kérdezősködnünk. Lavoisier. Őt kell megkérdeznünk Monsieur erről. Lavoisier, What can I do for you, Aegis? Azt mondja, hogy? what is prussic acid? It's a volatile compound extracted from Prussian blue, which is a pigment derived from the cochineal, an insect. What does it do? Oh, it's a lethal poison of the halálos most méreg. dangerous sort. Though at weaker doses, it merely induces a deep soporific state, or a coma, if you will. A deadly poison. Aegis, is everything all right? How do you intend to counter the king's actions? Unfortunately, Report we these don't have the findings upper to the hand. Queen. For now, we can only hope to protect ourselves from him. I am convinced that something is Oké, a afoot. királynővel is kell Something that could beszélnünk destroy mindjárt. all our hopes in an Tehát instant. akkor vissza kell You have menni a my full legelejére? attention. You should know that I am a gunpowder commissioner. As such, I oversee the provision of gunpowder to the kingdom's arsenals, l'Arsenal de Paris in particular. For the past 2 days, a large quantity of gunpowder from Marsangy has been sitting near Les Invalides. It's in a warehouse by the factories. But the men I sent to take possession of the cargo and transport it to the Arsenal have gone missing. Do you realize what this means? Hogy valaki elrobott egy nagy adag puskaport. Ez azt It's jelenti. possible. One thing is certain. It's enough to destroy half of Paris. Whether it is Annyi still in the puskaport, warehouse hogy or fél has Párizst fallen fel into lehetne the vele wrong hands, puffantani. we must find it urgently. Then, if possible, we must neutralize it. How? Simply by placing it in contact with water. Nothing Vízbe could be kell dobni easier a in theory, puskaport. but we must find a way to flood it. Flood the gunpowder. You're out of your mind, Lavoisier. We're in the most desperate of situations, and you want to deprive us of such a valuable resource. What will our cannons use once we have formed our army of patriots? Your army, Marquis, is presently but a figment of your imagination. I see. So you're one of those men who would sound the retreat before the battle has even begun. I will go to the warehouse. Once I have located the powder, I will decide what to do with it. El kell majd döntenünk, hogy mit csinálunk, hogyha megtaláljuk majd a hangárba a puskaport. Goodbye, Oké. Monsieur Lavoisier. Jó. Oké, kivel kell még beszélnünk? A Mirabeau-val. Bu. Report these findings to the Queen. Úristen. Jó. Mirabeau-val kell még beszélni. Monsieur de Mirabeau, The Armia der Fer, the Crumbled Ratter. Minister sorba. Necker claims that you are a familiar face at the Tuileries Palace. That old story. Will it hound me until I have drawn my last breath? This, madame, is nothing but an unfounded rumor that I am trying in vain to dispel. To what do I owe the displeasure of having to defend myself once again? I must get hold of some documents that are kept in an armored safe in the king's chambers. What luck could resist your talents? Minister Necker said it was indestructible. Oh, I see. Well, let me think. Who could help you? Ki After segíthetne all, nekünk a lock kinyitni, is ugye? nothing more than a simple mechanism.
Nothing that can resist the expertise of our dear Monsieur Bailly. Why don't you ask him for help? I'll be sure Okay. to do so. Akkor a B-t is meg kell kérdezni, hogy ő tud-e segíteni a... There's Monsieur Lavoisier as well, our gunpowder commissioner. I'm sure he'll have no trouble finding you something you can use to blow the door off that stubborn safe. Good. I will go and find him. Now, if you'll forgive me, I have an urgent matter to attend Tehát to. tényleg több You are opciónk forgiven lesz. for everything. In that case, it has been a pleasure, madam. Question Monsieur Bailey and Monsieur Lavoisier. De most a többivel miért? Nem tudtam a többi cuccról beszélni vele. És de hoppanált innen. Szóval, hogy vagy felrobbantjuk az egész puskapor készletet majd, vagy elárasztjuk, vagy felhasználjuk a puskapolt arra, hogy esetlegesen a széfet azt felrobbantsuk. How was your search at the Vaucansons' home? I found this penknife there. I was struck with a vision as soon as I picked it up. I saw Mademoiselle de Vaucanson Ugye a running from the víziónkról Comte de van most szó. Cagliostro. This letter refers to a hiding place where she often sought refuge. It's in the Jardin du Luxembourg. I know the place. One day, Eugène and I were walking in the Luxembourg gardens when suddenly Athenais jumped out from our hiding place like a wild animal. It was a startling, almost frightening sight. The spot is on the edge of the garden, hidden by vegetation between two statues. I'm looking for a way to force a lock that is supposed to be unbreakable. És Monsieur de elmondta, hogy Mirabeau hol van advised me to a ask you for help. hiding But I'm an place. astronomer, mon enfant, not a locksmith. I know my way around lenses, filters, racks, and tripods. But I've never given a moment's thought to how a lock works. God, Monsieur de Mirabeau was joking with you, that's all. Où est-il, ce brave homme? So that we might ask him. He has left. A matter that could not wait. Excuse me? Do you mean he left the convent? That's madness. What was so important that he would put himself in such danger? Intriguing indeed. Oké, érdekes, hogy távozott a csávó, miközben amúgy itt kéne lennie. Közben, mondjuk amit eddig láttam ebből a készítők, szerintem egy tök jó steampunk világot kreáltak valós történelmi személyekkel és jó sztorival, bár az nem világos, hogy a sidequestek hogyan illeszkednek a main storyhoz. Szinte sehogy igazából a sidequestek az ő önös érdekeiket segítik, és a ő önös érdekeiket kell nekünk segíteni, hogy előrébb jusson. Az, hogy az a végén kijut-e valahogy a fő sztorira, vagy kihat-e, az már egy másik kérdés. Hozzátéve, hogy nem vagyok Souls Game fan, ha lenne benne nehézségi fokozat választás, már csak a történet miatt is, igaz a legkönnyebb fokozaton, de végig játszanám. Ha engem kérdezel, annyira ez nem olyan nehéz Souls-like játék, mint bármelyik másik. Szerintem ez bőven jóval egyszerűbb. Tehát, hogy pici odafigyeléssel rá lehet jönni, hogy hogyan lehet jól mozogni, támadni. Szóval szerintem nyugodtan tartsd szem előtt a játékot, és hogyha akciós lesz, akkor csapj le majd rá, és akkor végig tudod nyomni. Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? Amúgy hello, technokolos csirkefar. Hát, bocsánat, ha nem köszöntem. Na, gunpowder, meg a izé. Na most várjál, akkor... I would like to access the contents of a safe that is supposedly unbreakable. Dare I ask for your help, Monsieur Lavoisier? And how can I be of assistance to you, madame? I need gunpowder to break through the door. Gunpowder? But I don't have a speck of it, mon ami. Do you think I just walk around with explosives in my pockets? Oh. I apologize. It was Monsieur de Mirabeau's idea. Mirabeau? What is this ridiculousness? I suspect he knows full well whatever he's playing at. Where is the animal? So we can ask him what's truly going on. He has left. He had an urgent matter to Ez a attend to. Mirabeau elküldött két emberhez is Sorry, madame. beszélni. If I could inspect the safe and Majd determine what lelépett. metal was used in its fabrication, I might be able to find a solution. But given the circumstances, I'm sadly not in a position to help you. I understand. Jó. I did not find the warehouse. Vraiment? It's near Les Invalides, not far. Na, jó, ezt tudjuk, oké, leave it. Goodbye, Monsieur Le... Jó. Az Iron Safe, azt meg kell vizsgálnunk. Szerintem az nem ott van
amit megtaláltunk a királynak az irodájába? Ahol a stream elején kalandoztunk? Hát ez egy idézőjel steampunk akar lenni, amit itt mondanak az emberek. Amúgy szia Kovilil ismét, tehát hogy igen, nem steampunk, mert hogy nem gőzgépek, de hogy egy ilyen mégiscsak ilyen steampunk feeling jött az embernek az eszébe róla. Mindegy. Valóban nem steampunk, de ettől függetlenül megvan a maga hangulata. Na jó, akkor jó napot kihányok. Itt, aha, nem emlékezem rosszul, valahol kéne lennie egy checkpointnak is. Kijöttünk innet. Ott, az nem az? Hát az nem az, jó. Akkor arra lefelé kéne menni, gondolom én, mert a királynőnek kell jelentenünk. Aha, el kell menni a kocsheval a királynőhöz. Előtte a kocshenál upgrade-elni fogunk. Azt mondja, hogy weapon nem tudok, még itt egy kulcs hiányzik, ide nem tudunk adni, attributumra fogunk adni, hogy 15-ös legyen ez. Az agilitás. Nagyon jó. To the Queen. Ó, erre respondolni kell. I am enclosing the description. Hogy el kellett egy levelet küldenünk így. Mennyire jó pofa ötlet, nem vissza kell, hanem az wait for further instruction. Király, nagyon jó, és amíg várunk visszajelzésre, gondolom én, hogy a királynő milyen utasítást ad nekünk, mert ugye ez egy vezető nélküli kocsi igazából, hogy így mondjam, és ezzel el tudtuk küldeni a levelünket a királynőnek. Viszont amíg azt várjuk, hogy ő visszajelezzen, addig van időnk, gondolom, mellékküldetéseket csinálni. De most körülbelül mindenhova is szól mellékküldetés, mind a 4 területre. Itt vagyunk most a luxemburgi, mit tudjam én micsodánál. Igen, illetve a Montmartre-hoz szól nekünk egy főküldetés, ha minden igaz. The Reclose of the Abyss. Itt meg kell találnunk a helyet, ahol megbújt ezen a területen, ugye, ha emlékeztek, ugye a kertbe, vagy a kertről volt szó, hogy valahol elbújt, ugye ez most, amit mondok nektek, az ugye a menekülő kis csajnak, hogy hova bújhatott el, ez annak a küldetése, az ide szól, erre a területre. Nézzük meg azt. Ugye ez mondja, hogy azt mondja, hogy mennyire egyszerűbb, ha innen megyünk. Vajon? Ugye ezen a területen voltunk már elvileg. Ott barikád van. Ott is barikád van. Szerintem most nem jó felé jöttem. Engem kérdeztek. Menjünk akkor vissza. Áú. Itt ütöttük ki az ajtót. És most ugyanoda jöttem, csak lent. Áú. De miért előre felé dodge-ol a karakterem, amikor hátra felé húzom a mocskos, undorító kontrollert? Meghűlök.
Szóval ott tartottunk, hogy... Igen, ennek a túloldalán már jártunk. Azt mondja, hogy itt erre. Itt a zenész... Izét azt itt hagyjuk. Jó, semmi baj. Semmi baj. Semmi baj. Igen, azt mondja, hogy... arra felé kéne mennünk. Nem tudtam oda menni. Jajjaj. Nyugodalom, nyugodalom, nyugodalom. Itt megpihenünk egy pillanatra. Jó. Oké. És nekem arra kell menni, és ahhoz gondolom ezt kell itt. Aha. És itt viszont még nem jártunk szerintem. Bár a fene se tudja, lehet, hogy még... De mégiscsak jártunk, mert itt ez be van aktiválva. Csak a shortcut nem volt még egyelőre meg. Viszont itt, hogyha visszajövünk, itt volt a boss, nem? És akkor itt azt mondja nekem, de ez nem, nem, itt ugye nem tudunk visszamenni. Emlékeim szerint itt ugye nem tudunk visszamenni, tehát máshonnan oldalról kellett visszajönni. Itt fel. Igen, mégiscsak itt kiugrunk. Igen, és akkor itt eljövünk abba az irányba, és majd itt oldalt tudunk fölmenni a kerteken keresztül. Jó. Meg vagyok. Erre emlékszem viszont. Nem itt. Enchanté! Probléma, te föl a fej... Júj. Várjatok, itt voltam már? A föld alá kerültem, elnézést kívánok. Hello! Ma csupa kalandban van részünk. Áú, te miért nem mozogsz? Halóka! Szóval ma csupa olyan kalandban van részünk, amiben eddig még nem volt, és olyan helyeken járunk, ahol még eddig nem jártunk. Például erre a föld alatti részre nem emlékszem. Mondjuk ez nem jelent semmit. Jó. Szerintem jó helyre jöttünk, ez a belső része a kertnek, yes. És amúgy itt van is egy checkpoint valahol itt a kertben. Vagy a kert elején? Vagy ott szembe? Valahol itt rémlik, hogy volt mentési pont. Megvan, itt van. Hát mondom nektek. Jó, csücs. Oké. És akkor, ha minden igaz, azt mondja, hogy itt a két szobor között, látjátok? Erről van szó, ez az, amit mondott, hogy a két szobor között van a hiding place, és ez az, amit mi kerestünk itt. Athanasius' hiding place. A fight took place here. Harcok voltak itt. Át kell kutatnunk, hogy mi van itt. Itt van egy tárgy, meg egy láda. Kezdjük a ládával, az fontos. Oh, mademoiselle. Oh, okay. A handwritten note is scrolled across to the first page of the book. It is here, in the secret temple of the nature, where, fleeing the company of men, I enjoy my cherished solitude, that I feel closest to you. Who would believe that I never met you? Yet you are here by my side, tender and protective. Will we ever see each other again? Monsieur Diderot seems not
to believe it, and thought gives me chill. V. Aha, ez a Vakonson, a Vakonson, a csaj. Oké. Itt is van valami. Franciscus Antonius. What unusual names. Whose cane could this be? Perhaps the guests at the Cordelier can enlighten me. Oké, vissza kell mennünk valakivel beszélni? Ezt most jól értem? Question the people at the convent. Most jöttem onnan, hogy rohadna meg a mennyezetes nénikét. Fú, hogy nem lehet teleportálni a izék között. Leülhető izék között. Az de mocsok egy dolog. Jó, semmi baj, semmi baj. Természetesen tudjuk, hogy merre kell menni. Kind of. Itt valaki lóg. Itt egy robot. Ott még egy robot. Elnézést kívánok, nekem itt mennem kell, bocsánat, elnézés, hello. Jaj, ennek a túloldala kéne nekem csókolom. Aha. Hol jöttem föl a kertbe? Mert ott kéne amúgy visszamenni. Se baj. Futi! Hello! Ott föl, ott föl, ott föl, ott föl, erre emlékszem, hogy ott föl. Jó. Hinja! Igen, így föl, igen. Erre, oda, át. Úgy. Úgy. Igen, oda, át egyenesen. Igen. Természetesen tudom, nyugi. Probléma is lehetne, de nem lesz. Itt föl kéne menni, az lenne az igazán jó. Téves, téves, ott amúgy oda kell fölmennünk. Csak nem tudok ott fölmenni. Majd innen. Haha! Haha! Mondtam, hogy nem lesz gond. Pánikoltatok, mi? Szia Kármán, jó pihenést. Oké. Azt kiket kérdezzek ki? Mindenkit is? Question the people at the convent. Hát de... Kezdjük a B-vel akkor. Ő küldött oda. Monsieur B.E. Does the name Franciscus Antonius mean anything to you? We scholars have the strange habit of adopting names from antiquity. I imagine that we're actually looking for someone named Francois Antoine. But no matter how hard I think, I'm afraid it doesn't ring a bell. Oké, ő nem tudott semmit. Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? Do the names Franciscus Antonius mean anything to you? No, nothing really. Francois Antoine, maybe? No, nothing with that name either. I'm sorry, madame. Jó, ő se tud Goodbye, semmit. Monsieur Lavoisier. Robespierre? Te? Eh bien. Do you come bearing news from Monsieur Marat? No, not yet. I have it on good authority that he is in the quarries in Montmartre. He's the only person who could show you a way to reach the Bastille. Don't forget. Jó, nem felejtettem el, fogbeszédet. I Ezt. found a cane engraved with the name Franciscus Antonius. Who could it belong to? Let me think a moment, je vous prie. I know an Antoine Francois, Oh. a printer on Rue de la Harpe. His surname is Momoro, but he is a man of the people and a true patriot. I doubt that he ever sported a cane with his name engraved on it. Is your plan to arm the populace going as planned? Oh, far from it, madame. The situation is hopeless. Even if they were armed and formed into battalions, the patriots would not be able to fight. Why is that? Jó étvágyat a Most of the vacsorához, strategic Váldur. points in the city are inaccessible. A strange illness strikes all who try. They are seized by an irrational fear, one so great that those who do not lose consciousness go mad or perish on the spot. This makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising is a fool's errand. The locations you mentioned share a common feature. A statue holding a lantern.
That's right. From what little I could make out, they appear to be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Huh. Ancient stone pillars that are found near some cemeteries. Our ancestors kept a fire going on top of them. Today, Okay. no one knows what they were used for. A symbol of light triumphing over darkness, perhaps. Akkor be kell gyújtanunk Others néhány ilyen claim that felkét. human bones, mercury and lime were burnt there. Some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around the burial grounds. That makes sense and confirms my observations. I'm now certain that the King's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into purgatory. And that this essence is what allows the automats to stay in motion, without needing a key to wind them. Pater noster quies in celis sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, madame, you Káromkodott, obviously are hallottátok? not subject to the harmful effects of these lanterns. No, au contraire. When activated, these statues reveal an apparatus that allows me to repair myself. It follows that if you destroy these lanterns, the people will be free to fight again. Unfortunately, they are preternaturally strong. Nothing can so much as damage them. Come now, no metal is indestructible. If we knew what these lanterns were made of, perhaps I could find a way to destroy them. Where should I start looking? Start Okay. by poking around the factories near Monsieur de Vaucanson's workshop. That's where the Okay. automats were forged. I'd wager the lanterns were made there as Szia, miért well. van? Oké, ez érdekes volt. The Estate General. Were you present when the Estates General was dissolved? Oui, madame. Oui, I had a madame. front row seat. I witnessed what it cost to defy the crown. We laid bare before the king the abject misery of his subjects. It was more than he could suffer. So he had the people's representatives dispersed by means of bayonets. At least we only had to contend with soldiers made of flesh and blood. Positively angelic compared to the machines that have swept through Paris. Goodbye, Monsieur de Robespierre. Oké. Az tuti fix, hogy akkor most ezt megoldottuk, hogy nem még tovább kell beszélgetni emberekkel. Ez csak Robespierre-nek a beszélgetése volt. Azt mondja, hogy ő... Monsieur Necker, Madame? Let him continue. Eh bien, do you come bearing good news? I'm not done in... Don't give up, I beg. Remember, the last time Igen, I a saw feleséget Michael, that's in the tudjuk. Faubourg Saint-Germain. As for the bonds, you'll find... Jó, de nem erre akarok amúgy Monsieur veled Necker. beszélni, Madame? hanem ő Do the róla. names Franciscus Antonius mean anything to you? No, nothing at all. I'm very sorry that I'm of no... Jó, ő nem volt segítségünkre. Lafayette. Monsieur le Marquis, I'm listening, Agent. Igen. Franciscus Antonius. Do these names mean anything specific to you? François Antoine. Hold on. Of course. That's the master arquebusier who killed the beast of Gévaudan. The affair took place during the reign of Louis the Beloved, just a few leagues from the castle where I grew up. I was still Oké, a young neki boy, ismerős. but I remember it like it was yesterday. It caused a stir all over the country. I doubt that it has anything to do with my case. I don't know. I'll let you be the judge of that. De még ott velem lehetett valamit beszélni, amit Monsieur nem le beszéltünk I'm eddig. listening. I went to the meeting point you indicated. I had an unexpected encounter there. Get to the facts. Who did you meet there? Madame de Polignac, the Ó, Queen's igen. favorite. She made no secret of Amit her reason for nyomoztunk, being in that azzal desolate kapcsolatban place. teszünk So now I jelentést. know all about the precious cargo that is the cause of your great concern. Seigneur. The children. What happened? Tell me that nothing bad has happened to them. Azt még nem That tudjuk. remains to be determined. One thing is certain. Charlotte and the young Dauphin are missing. The evidence points to an ambush by the Duc d'Orléans' men. They apparently attacked the wagon the children were hiding in. How the hell did they know? This ambush could not have taken place without an accomplice. You were Őt betrayed. valaki elárult, hogy Plague on Orléans and his damned informants. They have taken the children. That still remains to be seen. It seems that the Duke's men were interrupted while carrying out their task. Ja, Three ja. of them lost their lives. A fourth was able to escape. Ugye azt is tovább I kéne bet it was my nyomoznunk abba az hussars who ügybe. sent the Csomó vermin küldetés running. van, nagyon-nagyon király.
But why hogy the ennyi hell mindenfelé haven't they lehet menni. reported to me yet? Only they could tell you that. Would you be so kind as to go and find them? The lives of these poor children hang in the balance. My hussars are stationed at Les Invalides. That's from where they were to set off for Gros Caillou. Aha, és ráadásul most megtudtuk, hogy honnan kéne tovább Goodbye, Monsieur folytatnunk a nyomozást ebbe az ügybe. Nagyon jó. Jó, jöjjön a következő delikvens, akit ki kell kérdeznünk, hogy ismeri-e a François Antonin I'd like to talk to you about my research. Do you have a few moments to spare for me? Certainly, mon père. I am listening. I've carefully collected the testimony of our companions here. Then I compared them with the observations made during my investigation of the man who calls himself Cagliostro. I came to quite the shocking conclusion. I believe I have discovered how the royal automats remain constantly in motion. Like clocks that never need winding. Igen. They get their energy from the souls of the dead, Aegis. Halottak lelke működteti a the robotokat. purgatory described by Monseigneur de la Fare. These machines feed on the dead. The greater the massacre, the deeper the river where they slake their thirst. Aha. Akkor ezt Is most már there hallgassuk any way meg. to stop the bloodshed, mon père? I believe there is always hope, Aegis. As long as I remain free to pursue my research, I will never lose faith. I keep thinking about the three Nemes. These echoes. All of this is clearly related to Nicholas Flamel's work. The alchemist? Precisely, Nicholas mon ami. Flamel? And this leads me to fear A the bölcsek worst. kövés What have we to Nicholas fear from Flamel? an alchemist Harry who Potter? died nearly 4 centuries Harry ago? Potter? Not him, per se. Rather, the heretic who is exploiting his discoveries. This poses a grave danger to us all. The Danger. What do you fear, mon père? What do I fear? Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. They hardly even had time to save the church's sacred relics. Since then, only our Father in heaven knows what they've been doing there, hidden away from the people of Paris. Mon Dieu. Mondj. Flamel's tomb. My thoughts exactly, Monseigneur. Legend has it that Flamel was buried with his lapis philosophorum. Hogy Rowling plagizált egy kicsit? Hát merített inkább ő is. Mondjuk úgy, hogy, mert hogy Flamel is létező karakter volt, tehát hogy és valóban a bölcsek kövét kutatta, mert hogy alkimista volt. Ja. Tehát, hogy létező karakter, most az, hogy ki hogy fogalmazza meg a létező karakter legendáját, az már egy másik kérdés. Úgyhogy, ja. Na várjál. What is the lapis philosophorum, mon père? A The Philosopher's filozófus. Stone. Where do I begin? No one knows its A true bölcsek nature, köve. or even what it might look like. All that is known Ja, is tudom, that it Érik, is said csak to azért grant mondom, hogy untold riches and eternal life to whoever possesses it. Its esetleg very valaki nem existence is tudná. questioned, of course. But if it's true, just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find for it. We must elucidate this matter at any cost. Where is this tomb? In the church's crypt. The priests always ensured that it remained undisturbed, despite the mystery surrounding it. But now they're no longer there to protect it. We need to know for certain. But how? There are automats everywhere. Aegis, Oui, mon père. will you help us get to the bottom of this? Hát Did you persze. not say that it was Persze. impossible to enter the church? There is perhaps a solution. The penitent's door behind the Châtelet leads to the quartier de l'Hôtel de Ville. It's only opened on Good Friday, but this year I had the honor and good fortune to lead the procession. Here is the key. Aha! Köszi a kulcsot. Nagyon jó. Tehát megkaptunk egy kulcsot, ami kell nekünk ahhoz, hogy Nicholas Flamelnek a kriptájához elmenjünk. Nice. Akkor most megkérdezem François Antoine-ról. Franciscus Antonius. Hát szóval Does that arról. mean anything to you? Let's see. François Antoine. No, that doesn't mean anything to me, I'm afraid. Désolé. Hasztalan vagy, takarodj. Goodbye, Bocsánat, mon père. elnézést. Valamelyik tud valamit erről Antoine-ról, vagy komolyan My mondom. respects, monseigneur. I didn't expect to see you again so soon. We missed Az you when előbb we had to leave beszéltünk. our shelter at Place Saint-Méry.
The path that led us to this convent was not an easy one, believe me. Jó. Do the Őróla four names tudsz-e valamit? Franciscus Antonius mean anything to you? The Franciscan order, perhaps? Go on. Franciscus Assisiensis, the founder of the order, and Antonius Patavinus, one of its most illustrious members. I'm sorry, Aegis, but that's all I can think of. Ő is hasztalan. Na jó van. Te tudsz Did you go valamit? to the Hotel de Massiac? Nem. No, not yet. Remember, it's by Les Halles, just west of the Marché des Innocents. Jó van, leszar. Mármint, hogy na nyugi. I François. found a cane inscribed with the name Franciscus Antonius. Does that mean anything to you? No, I'm sorry. Még tudunk vele beszélni a Did you go to the ültetvényes Hotel de No. harcával kapcsolatban. A rabszolgaság ellen. Ja Istenem, ennyi mindent? Mondjuk valamennyit már beszéltünk velük. See, Jó, whatever. Oké, akkor kivel kell még beszélnem? Hát komolyan mondom, hogy hazamegyek, pedig itthon vagyok. De hát már beszéltem mindenkivel. Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? Vagy nem? Goodbye, Monsieur Le... Ő se B. tudod. Goodbye, Monsieur Oké. B. Lehet, hogy nem találtam még meg azt az embert, aki ezt tudná. Ó, értelek, tehát, hogy még lehet, hogy a fő sztori vonalon nem jutottam el odaig, és nem szabadítottam ki elég embert, hogy tudjam ennek a folytatását. Az mondjuk simán lehet. Ez egy jó észrevétel, igazság szerint. Meg kell, hogy mondjam neked, te nyertél. Echo. Azt mondja, hogy az a Athénis de Vaucanson-ból még 5 darab van. Lavoisier, Necker, aha. Azt mondja, Journal, Sidequest. Lett egy pár sidequestem, csezzeg. Jó, viszont annyi, hogy ha minden igaz, akkor most meg kéne vizsgálnunk azt a széfet, amiről szó volt. Az még talán belefér így gyorsba. Így a végén. És így picit nagyon beszélgetősre vette itt a figurát a videójáték. De nem baj. Confirmation. Yes. De nem baj, mert érdekes dolgok derültek ki, meg érdekes irányba visz. Eléggé bő a sztori. Tehát nem az van... Tehát ebből is érződik, hogy azért ez jóval kidolgozottabb, mint mondjuk a Timézia volt, amivel játszottunk, ugye? Here I am at an impasse. Should I go to the Tuileries to examine the safe? There may be a way to force it open. I could also go back to Les Invalides and search the area around the church where Madame Necker was last seen. I can get to the Tuileries Palace via the Louvre. Then I should be able to enter it through the courtyard. Igen, tehát ennyi mindent is csinálhatunk. Nagyon jó. Jó. Examine the armory there, az Iron Safe. Aha. Azaz, amit szerintem megtaláltunk mi ott. Vagy hát amerre ott az oldalsó részen mentünk szerintem. Csak hol is mentem oda be? Aha, megvan, eszembe jutott. Tess le, kösz. Szia, pocak! És itt nyitottam ki az ajtót, és az kell nekem. Right this way, yes. Jön utánam. A megáltalkodott. Jó, most csak le akarom rázni őket, jó? Még itt is vannak, de ettől függetlenül. Itt van alattam amúgy, a főszinten vagyon. Hello! Csezd meg. Csezd meg. Jajjaj. Jajjaj, nagyon sokan vannak.
Nani? Azért ez gonoszság ez a hopponálás. Oké, ez izgibb volt, mint én azt szerettem volna, hogy izgi legyen. Szóval, a safe-ért jöttünk, vagy a safe-hez jöttünk, azt kéne megtalálni. Az pedig itt van. Az ott a safe szembe? Nem. Azt hittem van valami mögötte. A királynak a szobájában lesz, nem? Ahol már jártunk egyszer. Itt a stream elején ezt felfedeztük. Áó, nem jó, ezt most én nyomtattam. Meg ezt is, vége. Nem tévedtem. Majd most. Jó. Igen. Entschuldigung, what? Monsieur a falon át is látó. Igen. Nem nyomtam a coolingot. Ouch. Gondok lehetnek. Nagyon nagy gondok lehetnek. Pusztulj már el, hát mi bű vagy? Na. Hun van az a safe most már aztán? Azt hittem, hogy az. The lock wasn't forced. Whoever opened it had the key. Monsieur Necker's bonds are still there. Oh. Kinyitották. Jaj, tényleg, emlékeztek itt? Néztem is, hogy mi az a fal. Valakinél ott volt a kulcs. Itt van a bond. Report back to Monsieur Necker. Nek semmi értelme. Tehát kinyitották, de ezt nem vitték el. Ezt a cuccot. Confront the Comte de Mirabeau. Kicsit erőteljesen nyitották ki? Hát nem, az ajtó az csak álca volt. Maga a fémajtó az nem erőteljesen lett kinyitva. A sima ajtó az le lett ütlegelve, de a fémajtó az csak simán ki lett nyitva. Tehát konfrontálódnom kéne a Mirabeau-val.
aki lelécelt. Emlékeztek? Amíg ott csomó mindenkivel beszéltünk, és akkor ugye szóba került ez a safe dolog, és őt kérdeztük, hogy tud-e segíteni abba, hogy kinyissuk, és akkor mondta, hogy hát majd puskapor kell, meg anyám kínja, meg mit tudom én micsoda. Szinte tuti fix, hogy ő nála volt a megoldás kulcsa, mint olyan. Na most én el szeretnék itt szaladni. Ez lehet, hogy életem legrosszabb ötlete volt most. De megpróbálkozunk a meneküléses megoldással. Segítség! Segítség! Itt tudom, hogy hol van a mentési pont, oda visszamegyünk, mert nincsen HP töltőm. Mirabububu. Mirabububu. A Mirabububu lesz a szalámi keverő ebbe az egész szituba szerintem. Jó, itt nyomjunk egy sávedigámét, úgymond. Oké. De most a kérdés az az, hogy a Mirabububuval hol kéne konfrontálódni. Tehát honnan a legegyszerűbb megközelíteni a Mirabububut. Visszamenjek a map elejére és úgy, vagy innen. Na várjatok. Lehet, hogy itt át kéne menni az épületen és a túloldalára menni. Nem? Ezt még továbbra se tudjuk kinyitni. Ugye itt van a BI-nek vagy kinek az irodája. Nem összejött. Jó. A Mirabu az abba... Most csak gondolkozom, hogy hol lehet. Hagyjál! Ha fönt ott annál az épületnél van. Húha. Oda hogy jutok el? Hogy is volt? Szerintem minden át tudunk ugrani a barikádon. Ez nem az a billentyű kombináció lesz, amit én keresem? Na így. Aha. Ja. Oké. Meg vagyok. Nagyon jó. Nagyon jó. Ez a Mirabu, ő lesz itt a köpenyek forgató, figyeld meg. Na ide figyelj, bububu. Most elbeszélgetünk. Az emeleten. Ja, nem itt van. Bocs. Nem vettelek észre a sarokba. I have just come from the Tuileries. The Armoire de Fer has been ransacked. Diable. Someone beat us to it. This is very unfortunate. God only knows what we would have found there. Whoever it was had to fight for it. I found a body there, killed by automats. Mon Dieu. How dreadful. Dreadful indeed. Especially since I discovered this in the victim's hand. And what is that, pray tell? A dueling pistol. With your name engraved on its plate. Oh, May we? You're right. It is my pistol. It was stolen along with a number of other things. It happened just before the Estates General at my lodgings in Versailles. But how on earth did my weapon end up in the hands of this poor soul? I am certain we will find an explanation. Those letters you have. You were about to throw them in the fire, weren't you? They belong to me, and I shall do with them as I see fit. I don't have to explain myself to you.
I do find it curious how you left the convent without telling anyone. How Yes. those letters seem to weigh so heavily in your hands. Yes. Fenyegessük, vagy kikérdezzük? Szerintem legyünk jó arcok, kérdezzünk. So these letters appeared as if by magic. Just as the ELερμRE affair was being ransacked. You misinterpret my intentions, but you're right about one thing. I do have a confession to make. You Yeah. and I serve the same cause. The Queen's. Valóban. Akkor beszélj a You claim that levelekről? we're fighting for the same cause. Very well. I shall give you the benefit of the doubt and an opportunity to convince me. You can Meggyőzhet start by minket, ha telling tud. me about the letters. My private correspondence with the King. I had a key to the armoire, which served as a mailbox. Are you conspiring with the king? No, you don't understand. I was something of a shadow advisor, a diplomat, working in complete discretion. I feared his stubbornness would lead the kingdom to ruin, so I tried to reassure him regarding the aims of the Third Estate. But when Vaucanson told me what happened at Meudon, I realized it was a lost cause. You claim to be a friend of the queen. The king has gone insane. After what happened at Meudon, that much is clear. We can no longer Okay. expect any leniency from him. Hence my support for his wife. She's a headstrong woman, and much wiser than she lets on. You must know that she means to put her youngest on the throne, the young prince, Louis Charles. A regency would restore peace and unity to the kingdom. Then all that would remain would be to establish a constitution. I have the support of the people. They trust me. I'm the only Hát én még one nem that can bízok bring benned, about Mira these Bububu. reforms. Azért elég menő a király széfjét használni postaládának. Ja, igen, tehát hogy ott hagyott leveleket, hogy a izéknek mik a tervei, hogy meggyőzze a királyt, hogy nem lesz para vagy ilyesmi. Jó. I found your pistol in the hands of a dead man. Who was this unfortunate soul? Mathieu, one of the servants I had sent to retrieve the letters. I gave him the pistol for self-defense. Alas, it seems it was of little use to him against the king's automats. Tell me, what happened at Meudon? It's all here in this letter, written in the king's own hand. Please, give it to the queen. She must learn the truth. Why were you in such a hurry to destroy your correspondence? The letters contained sensitive information about my Third Estate colleagues. If it had gotten out, I would have surely lost my allies' trust, as well as any hope of establishing a regency along with it. Jó. Király vallomása. You who were my confessor, you who always listened to me and understood me, you who supported me on the terrible day when God himself abandoned me. I must today confess to you the worst of all crimes. I confess that I killed my son. I ordered the poison that killed him to be administered. Believing I was performing a miracle of a blackest magic, thinking I was giving a miraculous body to the child that the doctors declared condemned, I defiled the soul of my beloved son. His innocent soul is now trapped in a hideous metal cage. I transformed my son into a cursed creature, half man, half machine, who strives to tear down the walls of the prison we hoped would contain him. His only wish was to laugh and let himself soak up the beauty of the world, and I give him over to terror, madness, and the most extreme sort of solitude. I have only one wish, Abbey. Give me back my faith, your king commands it. I have no wish for the philosopher's nothingness. I want eternity so I can spend it atoning for this nameless crime.
I want heavily court so I may be judged by it before my creator. Further, I want my soul to be eternal so it may burn in hell forever and ever. Louis. Okay. Hát jó. Mindent értek? Mindent értek? Szóval akkor mégiscsak a királynőnek szóval a királynőnek segít, de csak azért, mert látta, hogy a király megőrült, és elkezdte az embereket hát kaszabolni, nyírni. Ennyi oka van. Amúgy a király játszott össze, és a királynak jelentett a mi ez? Harmadik rend? Vagy mit tudom én, mi az Isten? Tehát, hogy a kollégákról. Nagyon jó. Nagyon jó. Rohadt áruló, vagy az semmi más. Vigyázz, lőni akar. Ó, mondj ő. Hello, beragadtam, hello. Na. Úgy is mondhatnánk, hogy hőte. Jó. Úton vagyok, nyugi. Egy levegőszuszanás, oké? Csináljak. Mentsek én is? Jó, meg fog történni. Azért megyünk, mert megyünk a... Mondjátok már mi ez? A hintóhoz. Hogy végig szaladtam a pályán? Még amennyit rohangáltunk, már itt már tényleg jó, hogy így valamennyire tudom fejből. Jó. Amúgy itt még volt valami, amit lehetett csinálni. Minden esetre megvizsgáltuk, ahogy hívják ott. Ott a Pinecében nem voltunk lent. De nem is most fogunk lemenni, mert lejár az időnk. Na, hölgyek, urak! Viszont a feladatunk amúgy az, hogy... yes. Correspondence. Az megvan, oké. És akkor elvileg még amúgy mindenhova is szól mellékküldetés. Line La City mindenhova is. Úgyhogy az lesz, hogy majd a mellékküldetéseken megyünk tovább, és majd Montmartre-be kell menni. De ez majd csak a következő alkalommal fog megtörténni. Ja, itt kell megvizsgálnunk a Nicholas Flamel kriptáját a La Cité-be. Oké. Ez lesz az. A hintóhoz a carriage tokennel vissza tudsz teleportálni. Igen, de csak 2 van belőle, és nem akartam elhasználni, és úgy voltam vele, hogy itt tudom az utat nagyjából, úgyhogy visszafutottam, nem volt ez nem volt olyan vészes. A La Cité-re már nem emlékszem annyira, meg a másikra, úgyhogy ott egy kicsit bolyongósabb lett volna ezt előadni. Hölgyek, akkor itt így, ezt gondolom így ment egyet, hogyha így itten vagyunk. Innet, ott most mente. Innet fogjuk folytatni. Gondolom, hogy holnap, vagy hát nem tudom, megbeszéljük. Na, hát ez volt a mai menetelés a Steelrising nevezetű csodás videójátékban, ami amúgy még mindig iszonyatosan tetszik, és nagyon-nagyon érdekesen alakulgatnak itt a történetek. Nagyon jó, hogy ilyen mellékküldetésekkel is meg van tarkítva, nem kicsit, hanem nagyon, mert azok is egész érdekesek. Itt az elején elég nagy káoszba rohangáltunk jobbra-balra, hogy hova kell leadni azt a cuccot. Nagy értelme nem volt, de legalább sikerült azt is leadnunk. Ez a lényeg, hogy sikerült. Nagyon szépen köszönöm, hogy voltatok velem a mai este folyamán. Jövök holnap, most meg megyek dolgozni, szóval holnap szokásos időben szerintem érkezem, de természetesen a héten, még a többi napon is. Folytatjuk itt a videójátékozásit, úgyhogy várlak titeket holnap. Nagyon szép estétek, jó pihenést mára, holnap pedig találkozunk. Köszi a figyelmet, hello.